Hidas Judit vagyok, író. Először is ott szeretném kezdeni a történetemet, hogy engem a szüleim mindig arra neveltek, hogy legyek nyitott és toleráns. De hogy aztán ez mit akar a gyakorlatban, az már egy más kérdés. Én is belefutottam olyan történetekben az életem során, amikre nem vagyok büszke. Az egyik az volt, amikor a kislányom 2 éves kora körül bekerült kórházba. Én is mentem vele, anyukás szobákat alakítottak ki ebben a kórházban, tehát a gyerekekkel együtt az anyukák is bent maradhattak. Viszont ezekben a szobákban nem egyedül vagyunk a gyerekeinkkel, hanem több más anyukával együtt. Amikor mi megérkeztünk, akkor mi voltunk csak ebben az új szobában, de aztán hamarosan jött a következő család az éjszaka kellős közepén, egy cigányanyuka a kislányával, és hát meg kell mondanom, hogy nagyon drukkoltam, hogy ne kerüljön a mi szobánkba, de aztán ez történt, és hát ösztönösen felmerültek bennem a szokásos előítéletek azzal kapcsolatban, hogy hangoskodni fog, hogy állandóan beszélni fog hozzám, nem lesz ránk tekintettel, vigyázni kell az értékeinkre, tehát olyan fajta előítéletek kezdtek el bennem működni, amiket nyilván az ember innen-onnan mégiscsak hordoz magában, hiába van egy alap jó szándékú beállítottsága. És hát meg kell mondanom, hogy aztán egy nap múlva már borzasztóan szégyeltem magam emiatt, mert nagyon jó volt az együttműködés ezzel a cigányasszonnyal. Mindenben segített nekem, vigyázott a gyerekemre, hogyha ki kellett mennem valahova, én is ugyanúgy segítettem neki. Abszolút tiszteletben tartotta, hogy nagyon kicsi térben voltunk összezárva, és hogy mindenki számára ez egy kihívás volt, és nagyon jókat beszélgettünk, érdeklődő volt, sok mindent kérdezett, de nem volt tolakodó. És egyébként ugye hát a kórházak különben is olyan helyek, ahol találkozhatunk a tőlünk elzárt emberekkel is, és én mindig azt tapasztaltam, hogy amikor romákkal került bármelyik ismerősöm egy szobába, akkor ott nagyon meleg és segítőkész közeg vette körül azt az ismerősömet, aki velük egy szobában volt. Számomra ez a történet ez azt is példázza, hogy hiába mondjuk azt magunknak, hogy ne legyünk előítéletesek, ezt sajnos nagyon nehéz leküzdeni. Az előítéletek azoknak nyilván vannak pozitív funkciói is az életben, hiszen amikor nem ismerünk valamit, akkor valamilyen előzetes tudással próbáljuk megvédeni magunkat az ismeretlennel szemben. Viszont számomra a nyitottság az azt jelenti, hogy megadjam a másiknak azt az esélyt, hogy annak az előítéletnek ellenére, ami ott munkálkodik bennem, kíváncsi vagyok rá, és ugyanolyan lehetőségeket, és ugyanúgy tekintek rá, mint ahogy én saját magammal szemben is elvárnám, hogy rám tekintsenek. Nekem ez a történetem. Neked van történeted?